Az előadás első részében lebontjuk a világot. Megnézzük, hogy miből áll. Áll-e valamiből? És utána az előadás második részében pedig felépítjük a világot, és megnézzük, hogy miből áll, és hogy áll-e valamiből. Miért érdekes ez? Azért, mert a hétköznapi világban bármivel is találkozunk, azon múlik, hogy milyen módon látjuk a világot. Hogy milyen napszemüveg van rajtunk. Ki ért azzal egyet, hogy azon múlik, hogy hogy érezzük magunkat a világban, hogy látjuk a világot. Ki ért ezzel egyet? Hát győztünk. Akkor már csak a következő lépés van hátra. Mi a következő lépés? Az, hogy megnézzük, hogy mi hogyan látjuk a világot. Nem? És hogyan lehet azt, ahogy a világot látjuk, könnyebbé és örömtelibbé tenni. Együttérzőbbé, szeretettelibbé, igazságosabbá. Mindenfajta jó értékrendet fel tudunk ide sorolni, amit csak akarunk. Teljesen mindegy, hogy milyen vallási vagy kulturális háttérben jöttünk, hogyha a jó oldalán állunk, és a pozitivitás oldalán, akkor győzelem felé megyünk. Nézzük meg, hogy miből áll a világ. Így nagyon picit bele kell mennünk ebbe a fizikába. És megnézzük, mik a dolgoknak természetek. Kezdjük onnan, hogy ugye mindenki tudja, hogy ebben a világban vannak olyan dolgok, hogy külső dolgok és belső dolgok, mondjuk így. Mind a kettőre jellemző az, hogy anyagból áll. Ezt ugye aláírjuk, tehát amit fogunk, amihez hozzáérünk, arra azt mondjuk, hogy anyag. Ugye anyag. Rendben. Miből áll az anyag? Az anyag molekulákból áll. Ezt mindenki aláírja? Tudja, hogy mindenki aláírja. Jó. A molekulák miből állnak? A molekulák atomokból állnak. Mindenki aláírja? Hallott valaki arról, hogy atom? Mi ez az atom? Igen. Oké. Okay. Miből áll egy atom? Proton, neutron és elektron. Oké. Okay. Nagyszerű, szuper. Ismerjük-e azt, hogy ezeknek mekkora a mérete? Ismeri valaki? Oké, akkor mondom. Ha elképzeljük az atommagot, mondjuk egy hidrogén atommagot, egy proton, egy neutron, egy elektron. De proton, neutron, hidrogén atommag. Ha azt elképzeljük egy 4 emeletes épületnek, akkor ahhoz képest egy elektronnak a mérete egy labda, focilabda mérete. Ugye? És ez a focilabda 2 kilométerre kerint tőle. Értelmezhető? A 2 kilométeres rádiuszról beszélünk, tehát 4 kilométeres diaméterről beszélünk, 4 kilométer. Mi van innen 2 kilométerre? Valami fontos dolog, nem tudjuk? Könnyebb lenne hasonlítani, vagy összehasonlítani. A közötte az ott mind tér. Ezt fel tudjuk ezt? Tehát innen elnézünk 2 kilométerre, és közötte az mind üres. Oké, nem üres, folytatjuk majd a lényeget, de térszerű, mondjuk így, jó? Tehát különböző mezők vannak benne, kvarkmezők, stb. De maradjunk abban, hogy ott nincs elektron, ott nincs semmi, mondjuk így. Oké, miből áll az a 4 emeletes atommag, amit egy 4 emeletes épületnek neveztünk? Az áll kvarkokból, ugye? Van egy olyan tendencia, amit úgy hívunk, hogy felfelé mutató kvark, és van egy olyan tendencia, amit úgy hívunk, hogy lefelé mutató kvark. Hallottuk azt, hogy a proton kvarkokból áll, és a neutron is kvarkokból áll? Ki az, aki ezt hallotta meg? Oké. 2 felfelé mutató kvark és egy lefelé mutató. Bízom benne, hogy jól emlékszem. Ez adja a protont, és 2 lefelé mutató kvark és egy felfelé mutató kvark adja a neutront. Érdekes ez? Tehát kvázi az a részecske, amit mi protonnak nevezünk, pozitív részecske, az kvarkokból áll, és a neutron, a neutrális részecske kvarkokból áll. Ez nem érdekes? Oké.
Jó, tehát azt mondjuk, hogy van, akkor igazából lebontottuk annyira, hogy van egy elektronunk, és van egy kvarkunk. Ugye? Jó. Miből áll a kvark? Miből áll az elektron? Az micsoda? Ki az, aki hallott erről? Oké, elemi részecskéknek hívják mind a kettőt. Az elektronok a fermion elemi részecskék csoportjába tartozik, és a kvark egy másik csoportban, aminek totálisan nem tudom a nevét, de nem számít. De a lényeg, hogy ezek elemi részecskék. És hogyan jelennek meg az elemi részecskék? Oké, tehát honnan van a kvark? Honnan a túlóból van a kvark? Honnan van az elektron? Oké, segítek. Amikor létrehoznak egy vákuumot, amikor megpróbálunk kiüríteni egy dobozt, fogunk egy IKEA-s dobozt. Az IKEA-s dobozból megpróbáljuk kivenni az összes elemet, hogy üres legyen, azt hívjuk vákuumnak. Mit tapasztalnak? Azt tapasztalják, hogy ez a szerencsétlen vákuum, ez nem üres. Ez nem tud kiürülni elemi részecskéktől, mert folyamatosan megjelennek benne kvarkok és fotonok, és folyamatosan feloldódnak benne kvarkok és fotonok. Tudtok követni? Ez mit jelent? Kinek esik le valami ebből, vagy mi esik le kinek? Nekem eléggé érdekes volt ez, hogy magától megjelenik egy kvark, és utána magától eltűnik egy kvark, és magától megjelenik egy foton, és magától eltűnik egy foton. Egy üres dobozba. Ez mit jelent? Tehát, hogyha a világunk kvarkokból áll, és a kvark fogja magát és megjelenik egy dobozban, és utána eltűnik egy dobozban, akkor mi van? Akkor most van világunk, vagy nincs? Vagy akkor mi van? Hogy? Igen. Igen, nagyon jó. Erre engedje meg, hogy picit később kitérjek, de nagyon jó mondás, és igen, mert a kvark az egy rezgés. Az Úr azt mondja, hogy mert mivel rezgés van benne, ezért lesz belőle anyag. Igen. Mi az, hogy rezgés van benne? Mi rezeg? Hogy? Két helyzete van? Az nagyon jó irány. Ez egy nagyon jó irány, tehát egy nagyon erőteljes vitában volt Niels Bohr és Albert Einstein. Ezzel kapcsolatosan, hogy hány helyzete van, és ugye a Bohrnak az oldala, és az ő csapata, azok a kvantumfizikusok, akik 1927-ben találkoztak, Nobel-díjas kvantumfizikus, Niels Bohr, Albert Einstein, Pauli, Schrödinger, Max Planck, nem biztos. Ezek két táborra oszlottak. Az egyikük azt mondta, hogy a világ valós. Tudja, hogy valós, mert azt teremtették. Ezek közé tartozott Einstein. És egy másik csoport pedig azt mondta, hogy figyelj, a világ valós is, meg nem is. Mert meg is jelenik, meg nem is. Mint a népmesékben, egyszer volt, hol nem volt. Hoztam is, meg nem is neked. Ajándékol király. Azért, mert képzeljék el, hogy 1800-ban egy Jung nevű fickó, hogy csinált egy kísérletet, amiben rávetített egy lézert két vonalra, mondjuk két résre egy lapon, és amikor nem nézett oda, akkor egy hullám jellegű, a mögötte levő falon mondjuk így egy hullám jellegű mintázatot adott. Amikor oda nézett, a kísérletet végző, akkor pedig két vonal jelent meg, mint hogyha géppuskával lőtték volna. Tehát azt mondja, hogy a foton
egyrészt hullám jellegű potencialitás, bármi megjelenhet belőle, de ha oda nézünk, hoppá, akkor meg is jelenik belőle, és anyagként viselkedik. 2006-ban talán bebizonyították ezt az elektronokról is. Tehát kvázi az anyag az mindeddig hullámtermészetű, mindeddig kiszámíthatatlan potencialitásként rezegott, amíg rá nem nézünk. Amíg a tudat rá nem tekint, és azt nem mondja, hogy szerintem így van, vagy hogy lesz. Ez milyen? Nem? Hát eddig beszéltünk arról, hogy jó, vannak a kvarkok, amik megjelennek, eltűnnek, vannak a fotonok, amik megjelennek, eltűnnek a vákuumban. De mikor jelennek meg? Mikor válnak anyaggá? Amikor ránézünk. Hoppá! Ajaj! Ez mit jelent? A tudat befolyásolja. Ki mondta ezt? A kvantumfizikusok? Igen, köszönöm, hogy mondta, igen. De hogy a kvantumfizikusok közül ki mondta ezt? Hogy ki definiálta ezt? És ebből volt a legnagyobb vitája az Albert Einsteinnek és Niels Bohrnak. Mert Bohr azt mondta, hogy figyelj, az egész világ, az egész megjelenés, minden egy potencialitás, és amikor elkezdett mérni, akkor sűrűsödik be. És akkor azon a megbeszélésen 1927-ben Einstein azt mondta, hogy igen, de hát próbáljuk ezt így meg úgy csinálni, visszatükrözni azokat az elektronokat, amiket kiestek, stb. És Bohr bebizonyította, hogy hát mégsem úgy működik. És igenis, hullámpotenciál van jelen. Ez miért érdekes? Mindegy. Ne foglalkozzunk vele, hogy miért érdekes, menjünk tovább. Szóval, hogyha a világunk tértermészetű, mondjuk így, a térben megjelennek dolgok, amikor van kedvük, mondjuk így, és érdekes még azért befűzni Neumann János nevét és Wigner Jenő nevét. Nem tudom, hallottak-e róluk biztosan. Neumann János és Wigner erről disszidáltak Amerikába, és Neumann János volt az első számítógépnek a felfedezője, a kidolgozója, tudós volt, és Wigner Jenő az ő barátja volt, aki szintén ott élt Amerikában. És Neumann azt mondta, hogy az a hullám egyenlet, ami Schrödinger leírt, ami azt mondta, hogy minden hullámból jelenik meg. Ez a Schrödingernek az egyenlete. A phi egyenlő, mindegy. A lényeg, hogy a világ egy határtalan potencialitás, egy nagyon nagy erő, ami vibrál, vagy helyzeti energia, vagy mozgási energia, de a hullám tekintetében, amikor bepillantunk a hullámban, akkor úgymond a hullám széttörik, azt mondják, és akkor tapasztalunk valóságot, úgymond. Ez a Schrödinger egyenlete, és erre azt mondta Neumann, hogy oké, de ez teljesen mindegy, hogyha a mérő szempontjából nézzük, vagy a mért dolog szempontjából nézzük, akárhová tehetjük a fókuszt. És erre pedig még pluszban azt mondta Wigner, hogy igen, akárhova tehetjük a fókuszt, de aki teszi a fókuszt, az a tudat. Ezt mondta Wigner Jenő. Tehát akkor eljutottunk oda, hogy akkor a tudat hozza létre világot. Ez érdekes tétel a kvantumfizikában, és Stephen Hawking, aki az egyik legnagyobb fej volt a világon, a nagyon ismert kvantumfizikus, azt mondta, hogy attól kezdve, hogy az emberek hallottak a kvantumfizikáról, onnantól kezdve a régi fizikát ki lehet zsákolni. A régi fizika halott onnantól kezdve. Úgyhogy meg tudjuk nézni, reflektálni tudunk a nézeteinkre ennek kapcsán. Na most, hogyha van egy tér, és abból hullámszerűen jelennek meg a dolgok, ha arra ráfókuszálunk, akkor ez a fókusz számunkra a kulcs. És hogy lehetséges ez? Hogy lehet, hogy a tudatunk
egy háromdimenziós világot manifestál. Hogy lehet ez? És egyáltalán mit jelent az, hogy manifestál? Mit beszél ez itt ilyen varázsszavakról, hogy manifestál? Valójában nem létrehoz, hanem elképzel. Az történik. A gravitáció hozza létre a kvantumfizika szerint a mélységet. Tehát elképzelhetjük azt, hogy a tapasztalatunk valójában egy tükrön, egy holografikus tükrön jelenik meg, és a mélységet a gravitáció hozza létre, és ez a gravitáció valójában egy kapcsolati háló, ami megjelenik a tudatunkban. A térben levő kapcsolati háló, ez a kvantumfizikai kifejezésre. Hogyan jelenik meg a világ? Egy térben levő kapcsolódási hálóból, ami azt jelenti, hogy ezeknek a kapcsolódásai, minél közelebb vagyunk egymáshoz, minél szimpatikusabbak vagyunk egymáshoz, minél többet találkozunk, ezeknek a csomópontjai sűrűsödnek össze. És abban a pontban, ahol ez összesűrűsödik, ott megjelenik egy tapasztalat, egy kapcsolat. Nagyon amit mondok. Oké. Szóval a kapcsolataink, ezért nagyon fontos a hétköznapi nyelven mondva. Kapcsolódásaink. Onnantól kezdve, hogy megjelenik ez a kapcsolódás, ott sűrűsödik össze számunkra a világ tapasztalat. Van-e kérdés az eddigiekkel kapcsolatban? Gábor Dénes hologram elképzelése ebbe beleillik, az volt a kérdés. Nem ismerem Gábor Dénes hologram elképzelését. Elmondanál, legyen kedves, pár szóban csak. Igen. Gábor Dénes készítette el a hologram elméletét, és ő írta le 49-ben, az úr valahogy így mondja, hogy az egész világ egy hologram. Igen. Pontosan ezt mondja a kvantumfizika, hogy az egész világ egy tapasztalt hologram, amelyet el lehet képzelni kétdimenziós leírásként is, mint egy kör, egy fekete lyuknak a kerülete az információ, ami íródik, mondjuk itt a kerületén levő információval egyenesen arányos a tapasztalatunk, az általa befoglalt információ mennyisége. Így mondták jól emlékszem, ez Stephen Hawkingnek volt a kutatásának az eredménye, de a lényeg, hogy a térből a kapcsolódási hálón keresztül egy információs lenyomatok sorából keletkezik a realitásunk. Egyszerűen mondva azt lehet mondani, hogy a tér az információ. Tudjuk azt, hogy mit jelent az, hogy háromdimenziós valóság, amit mi most elképzelünk. Azt jelenti, hogy jobbra, balra és fölle. Tehát van egy háromdimenziós tenger. Ehhez képest, hogyha megnézzünk egy papírt, akkor az lapos. Egy háromdimenziós világban, egy ilyen világunkban egy papírlapot, egy A4-es papírlapot triplikálhatunk, és annyit hozhatunk létre, amennyit csak akarunk. Ezt ugye mindjárt aláírják. Tehát 3D-ben a 2D annyi van, amennyit akarunk, ugye? Most az érdekessége az, hogy mondhatnánk azt, hogy a 4D-ben, tehát tudat 4D téridő természetében, amiben megjelenik a 3D világ elképzelésünk, annyi 3D van jelen, amennyit akarunk, mert ahány ember, annyi szemüveg, és annyi kapcsolati háló és információs csomópont, tehát annyi világ. Vannak erre olyan kifejezések, olyan kvantumfizikai kutatások, amiben azt mondják, hogy valójában nem csak, hogy ez a mi tapasztalt világunk, tehát nem azt mondjuk, hogy van valami, amit mi tapasztalunk, hanem mi hozzuk létre, és nem csak, hogy egy látott világot hozunk létre, hanem egy saját univerzumot hozunk létre. De nem menjünk ilyen messze. Tehát mondjuk azt, hogy ha 3D, mostani mi 3D-nk, benne van egy nagyobb 4D téridőben. Ez könnyebb elképzelni, nem? Viszont az azt jelenti, hogy annyi 3D-s kontextus jön létre, ahány ember.
Tudnak követni? Tehát nem úgy, hogy van egy világunk, egy háromdimenziós, de nagy Föld, és akkor még ez az univerzum, ez a galaxis, és akkor galaxis klaszterek, és akkor a galaxis klasztereknek a klaszterei, és valami trilliónyi univerzum, ahol nem csak a Földön van egy élet, hanem akárhol, akármennyi élet van. Na, hogy azt gondoljuk, hogy a Földön olyan nagyon okosak és egyedülállóak lennénk. Na ez egy háromdimenziós kontextus, és ilyenből annyi van, ahány ember. Viszont akkor még nem lennénk teljesen az igazság mezején, azért, mert a négydimenziós dolog az már a téren túlmutató, hiszen az hozza létre a teret. Hogyha valamit létre tudunk hozni, akkor függetlenül vagyunk tőle. Tudnak követni? Kicsit nehezedik a történet. De lényeg, hogyha van egy nagy lábosunk, abba bele tudunk tenni sok kislábost. És hogyha a nagy lábosunk olyan nagy, hogy határtalan, akkor abba határtalan mennyiségű kislábos, 3D-s kislábos tudunk beletenni valódi életet. Ugye? De a következő lépés az, és remélem, hogy itt még mindig egymást tudjuk fogni, és nem vesztenek el, hogy ez a négydimenziós téridő, ez nem olyan, mint egy lábos, hanem az már a láboson túli információs tendencia és pont. Információ tendencia. Tehát az nem egy hely. Tehát a négydimenziós koncepció, négydimenziós valóság, tapasztalat, az nem egy hely. A 3 dimenzióban beszélünk helyről. És ugye itt jön a másik tényező, amire szoktak beszélni, az idő. Mi az idő? Önök véleménye szerint mi az idő? Hogy definiáljuk az időt? Mi az? Egymás utániság. Igen, még valami tudnak mondani? Hogyha valami megjelenik a vákuumban megjelenik egy foton, vagy megjelenik egy kvark. A megjelenés maga az mi? Mozgás. Tehát a mozdulat maga. Ez a mozgás. A mozgások sorozata mi? Változás. Ez az idő. Tehát az idő nem úgy van, hogy van, már csak azért sem, mert például a sebesség függvényében az idő változik. Nem tudom, hallottak-e arról a példáról, arról a nagyon népszerű példáról, hogyha innen elmegy egy űrhajós, nagyon gyorsan, fénysebesség akárhányszálásával elkezd menni, akkor nála sokkal lassabban telik az idő, mint nálunk itt a Földön. Ezt hogy lehet? Úgy, hogy a változás az a tömeggel összefügg. Tehát minél nagyobb tömeg, annál nagyobb erőbe telik a változás. És hogyha valaki mozog, akkor a változásban van, a tömeg nem annyira változik. Itt van a relativitás elméletnek a képlete, az Einsteinnek, Albert Einsteinnek az E=mc négyzet a kifejezése. De ez csak arra jó nekünk, hogy azt tudjuk mondani, hogy az idő az nem fix, az idő relatív. Attól függ, hogy az ember honnan nézi. Egy fénysebességgel menő hajóból, vagy innen a Földről. Oké, szóval, hogyha kirúgtuk a kis széket az idő alól, mert az idő nem más, mint a változás. De a változás az viszont a mi szemszögünkből a változás, hogy hogyan látjuk a dolgokat. Tudnak követni? Még egyszer. Szóval, hogyha az idő relatív, mert az idő a változás. Hogyha sokáig kell helyben ülni és nem tudom, figyelni a leklák kavarására, akkor nagyon lassan megy az idő. Ugye? Tehát a relatív, az idő relatív ebből a szempontból. Ha az idő az egy nem fix dolog, hanem relatív. Ha megjelenés nem fix dolog, hanem ha ránézünk anyag, ha nem nézünk rá potencialitás, akkor mi marad? Miben lehet fogózkodni? Ha az nem fix, hogy mi fog történni valamikor a jövőben, ha az nem fix, hogy most ez, amit most tapasztalunk, az valami vagy semmi, vagy bármi,
akkor mi az a fix dolog? Miben lehet kapaszkodni? Mire lehet azt mondani, hogy de hisz, mégis csak van valami, vagy értik? Hogyha ez se biztos, ami itt van, az idő se biztos, akkor mi van? Most van, az van, ami van, és ez mit jelent? Ami a fix, az a tudat. Igen. Tehát ami van, az a tudat. Mert a tudatban jelenik meg maga a valóság, úgymond, és a valóságnak a változása is. Tehát tuti fix, hogy ha megjelenik, akkor változik, de ez nekünk teljesen mindegy, hogy ha már megjelent, mert nem a változó képek a számunkra lényegesek, hanem az, hogy van valami, ami ezt tapasztalja. És akkor most jön a jó hír az egész ülésünkben, és akkor a nagyon jó hír az az, hogy van egy olyan, hogy tudat, és van egy olyan, hogy tudat ébersége. Ha nem lenne egy tudatunk, akkor nem lenne, ami tapasztalna valamit, nem? Tehát akkor alá lehet írni, hogy van egy olyan, amit úgy hívunk, hogy tudat. De hogyha ez a tudat olyan, mint a népmesékben, hogy hoztam is ajándékot, meg nem is, és az egyszer volt, hol nem volt, az a fizikai rész, akkor meg lehet bízni a külső világ játékában és a testünknek a játékaiban, egyszer kövér, egyszer nem. Nem. Tehát nem az, ami fix. Mi az, ami fix? Ami ezt tapasztalja. Az a fix. Prefix. Oké. Szóval akkor eljutunk oda, hogy Wigner Jenő, aki azt mondja, hogy oké, de ha a világ a mi tudatunkban jelenik meg, a mi tudatunktól függ, mit tapasztaljuk, annak a valóságát a mi tudatunk határozza meg, akkor hol van a tudatunk? Hol van a tudatunk? Önök szerint hol a tudat? Mekkora? 3 kilós? Piros? Milyen a tudat? Ez jó, nem itt ülünk, és nézzünk ki a fejünkön keresztül, és azt se tudjuk, milyen a tudatunk, nem? Hogy? Igen. Téren és időn kívül. Ezt most próbáljuk ki, jó? Konkrétan ez egy felszólítás volt keringőre. Ez ott volt ez a 2 szó. Köszönöm szépen. Most próbáljuk ki, jó? Tehát semmi más nem kell csinálni, csináljunk annyit, hogy elképzeljük, hogy téren és időn kívül leszünk, azt fogjuk elképzelni, de ezt úgy fordítjuk le magyar nyelvre, hogy most képzeljük el azt, hogy nincs hely. Tehát nincs olyan, hogy hely. Ez azt jelenti, hogy a tér meg se jelent. Tehát nem jelent meg a tér, amiben most gondoljuk azt, hogy nincs hely. Oké, rajta, 1 perc. Milyen az, hogy nincs hely? És akkor most ráteszünk egy lapáttal a gőzmozdonyra, és gondoljuk azt, hogy milyen az, amikor nem csak hogy hely nincs, hanem idő sincs. 1 perc. Csináljuk meg együtt. Rajta. Okay. Amikor valaki ezt csinálja, el nem hiszik, az a sok bugyborék, ami van a tudatban, az a sok neuronháló, bla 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 bla, amikor megy bent a rádió, na az lenyugszik. És kvázi teret hoz létre a tudatában ahhoz, hogy a tapasztalata az egyszerűbbé és nagyszerűbbé váljon. Ne zavarják ők a hangok, a fények, a koncepciók, stb., hanem egyszerűen csak nézzen bele, tudjon tekinteni a valóság természetébe, ami az ő saját tudata. Oké, összefoglalva. A világ molekulákból áll. A molekulák atomokból, az atomok atommagból és elektronból, a 2 között tér van. Mindannyiunkat a tér köt össze.
Ebben ez a tér viszont nem üres, hanem folyamatosan pulzálnak benne a kvarkok és elektronmezők és fotonmezők. Ezek mezőknek hívja Rupert Sheldrake, morfogenetikus mezőknek. Ezek hordozzák az információt. Ennek köszönhető az, hogy az egyik majom az egyik szigeten, ez Dr. Rupert Sheldrake példája, az egyik majom az egyik szigeten elkezdi megmosni a krumplit, és a tőle 100 kilométerre levő szigeten, ahol egyáltalán nem tudnak találkozni, elkezdi a másik majom is megmosni a krumplit. Mert a tér információt hordoz különböző mezőkön át. Oké, de mindezen mezők is, kvarkmezők, elektronmezők, stb. A vákuumban, a térben jelennek meg. Oké. Hogyha a térben vagyunk, hogyan manifestálódik a vele? Úgy, hogy Schrödinger leírta, hogy minden hullámtermészetű egy határtalan potencialitás, egy téren és idén túlmutató hálózat, egy információhordozó tendencia, amely határtalan potenciállal meg tud jeleníteni bármit, határtalan potenciál állapotában van, és a két rés kísérletben, amin a két vonalon átlövik ugye a lézerfényt, és egyszer hullámként viselkedik, másodszor pedig anyagként, tehát kvázi egyszer hullámként, egy potenciálként van a világ jelen, másszor pedig materiális világként azt gondoljuk, hogy ez itt jelen van, és erre mondta azt Neumann János, hogy kérem szépen, ez teljesen mindegy, hogy honnan nézzük, akkor is megtörténik, akár a mérő, a mérés tárgya oldaláról, bárhonnan nézzük, és azt mondta erre Wigner Jenő, hogy igen, és ezt a mi tudatunk hozza létre, hiszen semmi más változó tényező nem volt abban a képletben, csak a tudat. A tudatosságunk. Tehát kvantumfizika manapság leírja nekünk képletekkel, hogy kérem szépen, mit írja? Igen? Semmit. Igen, leírja semmit. Konkrétan így van. Ott van egy kérdés. És semmi minden. Mi teremt mit? Köszönöm szépen a figyelmet. Főnöktől még kaptam 10 percet, hogy beszélés. Van-e tényleg még bármi kérdése önöknek ezzel kapcsolatosan? Van az idő, amit nem tudunk meghatározni, viszont van többféle világ, ami különböző emberekből, különböző irányokba világként jelenik meg. Akkor ezek ütköznek, és akkor ez az egész egy óriási káosz. És akkor ez visszafele is működik. Mert visszafele teremti a világunkat. Igen. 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 Oké. A kulcs ennek a megértésében az az, hogy a világ, a mostani 3D-s illuzorikus megjelenés, az nem egy nagyobb dobozban van benne, egy nagyobb 4D dobozban, ami még nagyobb nála, hanem egy tendenciából jön létre, ami egy hálónak nevez a kvantumfizika, a kapcsolatok hálójának, amire nem lehet fizikai szemmel igazán rámondani, hogy, mert fizika az fizika, nem mondhatja azt, hogy igazából ez a szeretet. Mert a fizika nem beszél szeretetről, de mi, ha akarjuk, mondhatjuk. Tehát, hogy azt mondjuk, hogy valójában a kapcsolódás, a közelség, az valójában a magnetizmus, az mi. Tehát nevezzük, aminek akarjuk. Az az, ami összetartja ezt. És ebben kvantummezők formájában vannak jelen információs benyomások, információs mintázatok.
Például az, hogy megmossa a krumplit a majom, és a másik izében elkezdi ugyanígy megmosni a másik majom másik szigeten. Ezt úgy hívják, hogy intuíció. Rupert Sheldrake, dr. Rupert Sheldrake nevéhez kötődik az intuíció kutatása. És a konklúzió az, hogy nem is a konklúzió beszélek, először felteszem a kérdést. Az önök véleménye szerint mi teszi lehetővé, hogy megjelenjen egy olyan tényező, amit úgy hívunk, hogy intuíció? Hogy az édesanyja távolról tudja, hogy valami történik a gyerekével. Ugye? Az édesanyják ezt tudják. Hogy egyszerűen tudjuk, hogy valaki most hívni fog engem, és kezünkbe veszük a telefont, és hívnak. Ugye? Mi az, ami ezt lehetővé teszi? Bontsuk ki. Bekiabálósan, mert nem nagyon hallom. Nem elég nagy a fülem. A háló, az érzékelés, igen, tudatok kapcsolódása, és gyorsabb, mint a fény, tökéletes. Oké. Mi? A sebesség? A sötétség? Se tér, se idő állapota, igen. Igen, az úrnál van a Joker, mert a helyzet az, hogyha a tudatunk téridőszerű, természetű, és akkor itt jön a nagy sztori, hogy akkor mi most mi vagyunk, a testünk vagyunk, az úgynevezett energiatestünk vagyunk, a lelkének nevezik ezt az embernek, vagy mi ez a hirtelen nem jut eszembe a fickónak a neve, de olvastunk tőle, vagy 12 könyvet. Ez a német az antropozófiának a kitalálója, fickó. Steiner, azaz. Ja, Steiner azt mondja, hogy oké, van a vegetatív és az asztráltest, és ta-ta-ta-ta. Tehát tök mindegy, hogy miről beszélünk, az energia, test, vagy aura, vagy blabla. Na, most azok vagyunk? Hát nem biztos, hogy azok vagyunk, mert folyamatosan változik. Valami igazából vagyunk, az éberség, amiben ez megjelenik, és az intuíció azért jöhet létre, mert a tudatunk téridőszerű. Ez a potencialitás, ez a határtalan, bármi megtörténhet benne, az a mi tudatunk is. Ezek vagyunk mi. És az a nagyszerűség ebben, hogy igazából nem arra van szükség, hogy valamit csináljon az ember az energia szinten, varázsoljon, és meggyógyítson valakit, és kézrátételes gyógyítás, vagy távgyógyítás, vagy ta. Akár ez elmehet addig, hogy még arra sincs szükség, hogy repkedjen, meg átmenjen a falon, meg szivárványfénnyé váljon, meg manifestáljon dolgokat, mint halakat a kosarakba, vagy járkáljon a vizán, vagy rengeteg ilyen jógi van Tibetben, rengeteg. Karmapa, a jógi királya például, azt mondják. Azt csinál, amit akar. Ez azért van, mert a tudatának a természetét érti. Tudja azt, hogy azt jelenti, hogy mindennek a tudat az alapja a külső világnak és az ő tapasztalatának is, hogyha a tudat természetét valaki ismeri, akkor ismeri a dolgok természetét. És például ilyenkor van az, hogy akkor valaki, aki ismeri a saját tudatát, akkor így általában jó ötlet, hogyha az ember az egyenesen tartja a derekát, és akkor azt mondja, hogy igen, nem tudom, talán most úgy érzem, hogy Jóska és Mariska elindult most körülbelül 40 kilométerről, azért jönnek, hogy ezt csinálják, azt csinálják, és akkor szólok a barátaimnak, hogy figyeljetek, azért jönnek, vigyétek ahhoz, és ő megoldja a problémáikat. Ez mindennapos dolog egy ilyen helyzetben. Az intuíciónak nincsen határa, mert a tudat határtalan. És ezért tudhatjuk, hogy ha ezzel dolgozunk, és ezt gyakoroljuk, amit az előbb gyakoroltuk, hogy oké, nincs tér, és nincs idő sem, akkor tehát nem tudni kell valamit, nem agyalni kell, nem koncepcióra van szükség, hanem pontosan az ellentetjére van szükség, a koncepciók és az agyalásnak az elengedésére. És amikor a két gondolat között, vagy mögé tud tekinteni a tudat, ráismer saját magára. A kételj úgymond. Például egy ilyen játék. Ezt a Zen csinálja. Azt mondja, oké, mi a valóság természete? Megjelenés, vagy tér? És
közben azt mondja, hogy igen, megjelenés is, meg tér is, meg ta. De itt nem az a lényeg, hogy az ember kiagyalja magát, hanem az, hogy ebben időzön, ebben a kételyben. Amikor a gondolat egyszerűen szétfeszíti, mint egy felhőt, hogyha így széthúzunk. Megjelenés, és egyszer csak meglátódik a nap mögötte, a tudatunk valódi ragyogása, ami határtalan. És ez a téridő, ez nem csak, hogy határtalan, mert a tér benne van. Megvan? Tudnak követni, hogy a téridőben benne van a tér, tehát határtalan, tehát a térnek nincs határa, hogy itt a vége a térnek, vagy nincsen. Tehát határtalan, és az izgalmas benne az, hogy ha az ember ezt tapasztalja folyamatosan, megőrülsz, olyan jó. Annyira gyönyörteli, hogy megőrül az ember, milyen fantasztikus, úgy kell lefognia magát, hogy ne röhögjön folyamatosan is. Jaj, de jó volt, ez is milyen vicces. Olyan gyönyör buborékol az emberben folyamatosan, amikor ezt tapasztalja, mert ezt gyakorolt, és ez állandóan marad, hogy totál jó. És tehát a tudat az egyrészt térszerű, határtalan, másrészt gyönyörteli. Tehát annyira gyönyörteli, hogy csak na. És másrészt pedig még megjelennek benne a dolgok, tehát mondhatjuk azt, hogy világosság természetű. Tehát világos, mert megy benne a mozi. Csokolom. Van-e még kérdés ezzel kapcsolatosan? Gyönyörű kifejezés. A világos végszóval, a világosság, igen. És hozzá lehet csolás. És ha még hozzátesszük azt is, hogy a tudat világossága, a világ világossága, akkor vagyunk igazán a ponton. Köszönöm szépen a figyelmet. Szép.